Sziasztok! Úgy döntöttem, hogy készítek egy kis füge csátnit, és ennek az összeállítását, az elkészítését szeretném bemutatni. De mégis mi ez a csátni? Hát valahol a szószok és a lekvárak között félúton egy édes, savanyú, gyümölcsös püré végül is. Így hozzávalók. Természetesen kell hozzá füge, barna cukor, balzsamecet, a lájmoknak a leve, a lájmoknak a héja, egy kis gyömbér és lila hagyma. Ezen kívül kell egy kicsi só, kell egy kicsi bors, és hát hogyha opcionálisan használtok airfryert, akkor kell egy kis méz is. Ennek majd megmutatom, hogy a mikéntjét, hogy az airfryert hogyan és miképp lehet használni. Első lépésben a hagymát egy kicsit megdinszteljük, egy 15-20 percet karamellizáljuk. Közben a fügét elkezdjük összeszeletelni, szétvágni. Természetesen, hogyha nem készülünk elő, akkor gyömbért le kell reszelni, ehelyett lehet gyömbérport is, szárított gyömbért is használni. A lájmoknak a héját le kell reszelni, vagy éppen le kell vékonyan hántani, és akkor tökéletesen fel tudjuk használni, és természetesen a lájmok levét ki kell facsarni. A pontos recept 1 kilóra vetítve majd a leírásban megtalálható. Amúgy körülbelül 1 kiló fügéhez, ez nem 1 kiló, ez másfél kiló. Szóval 1 kiló fügéhez 150 g cukor, 150 ml balzsamecet, 2 lime, olaj, az pedig, hát én olajsprét használok, az lehet olívaolaj, vagy bármi egyéb. Miközben alacsony lángon a hagymát dinszteljük, addig elkezdjük a fügét is összeállítani. Fogjuk a fügét, amit megmostunk előtte, ezt a szárát, ezt levágjuk, és utána 8 darabba vágjuk. Ha vannak ilyen nagyon-nagyon szép, túlérett fügék, ezeket tegyük félre, később máshol fogjuk őket felhasználni, vagy akár meg is ehetjük. Összeaprítottam a fügét, meg tettem félre néhányat. Mindezt azért csináltam, mert az airfryerbe ugyanúgy, mint a paradicsomnál, itt is csinálok egy kis csavart. Csinálok egy 2, 3, 4, néhány tucat fél fügét, amit meg fogok sütni, és ez ilyen külön kis íz, külön kis csavar lesz majd a csátninkba. Szándékosan ilyen nagyobb darabokra van hagyva, és még mielőtt ezt belehelyezném a hagymába, ezt belehelyezem az airfryerbe. Hogy még különlegesebbé tegyem, egy kis mézzel megcsorgatom a tetejét. A füge alapból édes, de a méz különösen szépen fog rajta karamellizálódni, és olyan szép fényt fog neki adni. Utána 180 fok, 15 perc. Közben egész jól megdinsztelődött a hagyma. Elvittem a gépet, mert zajos volt, vagy hát videókészítéshez zajos. Látjátok, egy kicsit meg is van karamellizálódva. Teljesen jó. És most beleteszem a fügét. Hozzáadtam a hozzávalókat, a barna cukrot, a balzsamecetet, a fügét, mind összeöntöm, egy kis só is van benne, látjátok, gyönyörű, fényes. És most szép lassan elkezdem melegíteni. Ilyenkor még nyugodtan lehet hozzáadni, ja, és természetesen a gyömbért is hozzáadom. Nem fontos friss gyömbér, lehet nyugodtan por alakú gyömbért is használni. Nekem volt itthon gyömbérem, ezért mindenképpen azt használom. És most közepes hőmérsékleten egy 15-30 percen keresztül főzöm, amíg egy kicsit ilyen lekvárszerű állaga nem lesz, meg ezek a nagyobb darabok, ezek összébb nem esnek. Én rakok hozzá egy kis borsot, az csak jót tesz neki. És utána ezt is belekeverem. Látjátok a balzsamecettől milyen gyönyörű és fényes. És reméljük nagyon-nagyon finom is lesz. Különben már így belemernék harapni. Nem tudom, hogy vagytok vele, de én egy kis házi fokhagymacrémmel, amit én csináltam, még megbolondítom. Szerintem nem fogom elrontani.
Nagyon finom, az előbb megkóstoltam különben, és azután döntöttem úgy, hogy kell bele a fokhagyma. Egy kis fokhagymás íz még mindenképpen jó lesz bele. Ezt is belekeverjük teljes egészében. Közben a darazsokat igyekszünk elpaterolni. Csak bízok benne, hogy a fények visszaadják, irgalmatlanul jól néz ki. Mikor így elkezdett bugyogni, óvatosan vegyük vissza a hőfokot, és egy olyan 15-20 percig mostantól kezdve kell forralni, amíg jól megpuhul a fügének a héja. És látjátok, ilyen nagyon szép aranybarna, sötétbarna színe van, leginkább a balzsamecet színe dominál benne. Na, itt nagyon szépen rotyog a csatni, elkészült a grillezett, sütött füge, és ezeket most szépen egyesével beleteszem ide, vagy akár kettesével is. Nem baj, hogyha nagyobb darabba marad, csatniba ezek a nagyobb darabok csak különösen finommá és érdekesebbé teszik a textúrát. Most ezzel a nagyobb darabokkal is még egy 10 percet főzöm, utána fog belekerülni a lime és a lime-nak a héja. Látjátok, elkészült, nagyon-nagyon gyönyörű, fényes állaga van, ideje átfejteni ezekbe az üvegekbe, és eltenni télire. Teljesen visszavesszük a hőmérsékletet, és óvatosan kanalazva megtöltjük az üvegeket. Igyekezzünk amennyire lehet csurig tölteni. Ha meg vagyunk, celofánt teszünk rá, és fejjel lefelé fordítjuk. Közben a darazsokat igyekszünk elhessegetni. Azért kell fejjel lefelé rakni, hogy a tetejét is tudjuk fertőtleníteni. Na, elkészültem vele, ez az 5 kis üveg lett, hát közel 1,5 kiló fügéből. Szerintem nagyon-nagyon jól néznek ki, és az ízük is nagyon-nagyon frenetikus, vagyis hát én nagyon-nagyon szeretem. Mindenkinek csak javasolni tudom, hogy ha már unjátok az aszalt fügét, unjátok a fügelekvárt, akkor csináljátok csatnit. Ez nagyon jó húsokhoz, sajtokhoz, spirítóshoz, de csak úgy magába is. Mindenkinek jó kertészkedést, jó egészséget, sziasztok!